ő Hella, ő egy 5 éves német juhász kutya. Hella feladata, hogy megtalálja a mérgezésben elpusztult állatok tetemét, valamint a mérgezett csalétkeket. Erre van kiképezve, szabadon a szél segítségével érzi meg ezeknek a tetemeknek a szagát. 2021-ben volt Magyarország és Közép-Európa legnagyobb mérgezéses esete, és itt a kutyáknak és Hellának a segítségével sikerült megtalálni több mint 400 mérgezésben elpusztult állatot és mérgezett csalétket. Number one mortality reason for the Eastern Imperial Eagle is illegal poisoning. The dog units play a really huge role because with the help of the dog units, we can localize the poisoning events and find the perpetrators, and we have a higher chance to take these cases till the court phase. They have a much better sense of smelling. They can also localize on the field these evidence with ease because they can get through bushes quite easily and they cover larger areas than the human surveyors. Keresőkutyának való alkalmasság kapcsán teljesen mindegy, hogy milyen fajtájú kutyát választunk. Nálunk a rendőrségnél legtöbbet a Malinois, német juhász, illetve ezeknek a keverékei fordulnak elő, de inkább az egyedeket nézzük, tehát nem a fajtát keressük. Dogs are trained not only for the poison but also for the carcasses. We can apply not only in anti-poisoning work but also, for instance, we can find carcasses under power lines, so electrocution, and also other illegal activities such as illegal shooting or illegal trap use. Centar za obuku vodiča i dresuru službenih pasa Ministarstva unutrašnjih poslova konstantno radi na inovacijama i novim metodama rada koje se koriste u obuci sa psima. Naravno, osnova nam je pozitivno potvrđivanje, odnosno stvaranje odličnog kontakta između čoveka i psa, koji je u stvari baza bez koje pas ne može da radi. Ono što smo vidjeli ovdje i što je prosto i opšte poznato, mogu reći, te metode pozitivnog potvrđivanja koje se koriste u obuci pasa, koje su jako važne zbog toga što se stvara dobar kontakt između vodiča i psa. Sve ono što želimo da pas radi, to nagrađujemo. Ugye a kutyák számára a munka ez egy játéknak tekinthető. Ők ez mellett ugye nem csak egyrészt kollégáknak tekinthetők, másrészt pedig ugye családtagként is élnek velünk otthon. Psi se mogu koristiti za razne namene, što ste sigurno vidjeli i po filmovima, u raznim drugim emisijama. Ovo je još jedna novina. Ovo je jako interesantno jer u stvari pokazuje simbiozu čoveka i psa koji na terenu rade nešto u stvari za više dobro, što može da koristi tako i ljudima i životinjama, a također utiče na to da se životinje dalje ne truju i ne stradaju od neljudi. Svaka zemlja treba da implementira prosto sve ovo što smo ovdje naučili, jer je to jako važno za zaštitu naših divljih vrsta, ugroženih vrsta i za zaštitu prirode, samim tim i ljudi.